Húsvét szombat. Szerintem nagyon korán van. De hát ez a helyzet. Bananas hozza a kis fürtöket, dupla fürtöket. Négy únyi, fenét 4 új, 5 únyi, dupla fürt, preobraženje. Ez már több mint 4 únyi. Hát ilyen majdnem, hát szerintem 10 centi. Dupla fürtök. Lesz mivel válogatni. Másik felén is. Jubilej Novačerkasska, szintén dupla fürtök. Ez 4 únyi, még oda bírok még tenni 2-t. 6 únyi. Hol van-e? Dupla fürtök. Végig, ha elnézünk, az egész. Egy adta zöld. Galahad, nagyon szép, türkiz, zöld levelei vannak. Dubovszki úgy szintén végig egy adta zöld, az egész sor szinte. Kismis Jupiter, egyedülálló zöld színezékkel, piros színűk a fürtök, mint hogyha virágozna. Jellegzetes a Kismis Jupiterre. Manicure Finger, még egy preobraženje, ez is hozza a dupla fürtöket. És húsvét szombatja. 29-e, 30-e, nem is tudom, hanyadika van ma. Szombat, az biztos. Hát lesz mit válogatnom, de még hagyjuk. Iskola. Szépen hajtanak ők is. Talán ilyennek kellene lenni normálisnak, vagy még ilyennek se. Trágyalé, hoppá, tele is van. Gyors, elzárom. Na, megyünk tovább. Kisebbeket ma le kell venni, ugye? Sőt, mindet, mert lugasra megy fel. És lugas alatt hosszú szalvessző. Nem ez a lényeg. Avatar is nagyon szépen nyíl, Lamborghini. Egymás mellett a két tő. Itt a Jupiter. Milyen türkiz. Vagyis így mutatom-e a két fajtát. Ugye a Jupiter, ő az, és alatta van a Jubilej Novačerkasska. Az óriási kilós, 2 kilós fürtökkel. Hol van-e? Ő lesz az. Ő lesz az. Persze meg kell válogatni. És mellette, na itt a két Jubilej Novačerkasska, ő és a Kismis Jupiter. Egyedülálló. Végig zöld.
Végig zöld. Kismis velesz. Nizina. Úgy néz ki, hogy nem augusztusban lesz szőlő, hanem már júliusban. És fólián kívül. Végig. Hát, örülök neki. Csak ne legyen fagy. Helyzetjelentés. Mintha május lenne. Gyönyörű virágok. Virágok, hajtások. Virág még nincs. Ez egy manikűrfinger. Lesz mit válogatni. Bőség zavar, de nem baj. Látszik a tavalyi gombás fertőzés, amit nem tudtam megmenteni, de ez nem befolyásolja az idei hajtás növekedést. Kapott rezet, téli lemosót, úgyhogy Pámjáti Učitelja, Dunav, Szenátor Burdak, és a többi, ez is nagyon szépen, szinte 5 centinként vannak hajtások. Jó, na, ennyi.